Sziasztok, én Vili vagyok, és most a Friedrich metódus utolsó lépését, a permutáció egy darabját fogom bemutatni, a T-permutációt, amikor ö, meg kell még cserélgetni az elemeket, és ez a T-permutáció lesz, mint már szerintem mondtam. Onnan kapta a nevét, hogy úgy kell cserélni, mint egy T betű, szóval, hogy ez az él kerül ide, ez ide, és ez a kettő cserélődik, meg ez. És így, hogyha elkezdem ezt csinálni, akkor az egy T betű lesz. Ezt így tartjuk a kockát, hogy így legyen, így, és akkor mutatom az algót. Ez lett volna a T-permutáció. Sziasztok!